egyetlen fehérváriként bejutottál egy országos szépségversenyre. Hamarosan erről is beszélünk, én azonban kicsit több mindenre kíváncsi vagyok. Mikor és hogyan kerültél kapcsolatba ezzel az egész, nem is tudom, hogy mondjam, szépségversenyesdivel, mert ha jól tudom, nagyon megszállott vagy etéren. Igen, hát kiskorom óta benne vagyok ebbe a világba, járok szépségversenyekre nagyon régóta. Igazából összeszülői indítatásra indultam, ugye ők vittek, mikor kicsi voltam, és azóta pedig baráti és családi biztatásra indulok újra és újra új szépségversenyeken. Nézegettük itt az előbb ezt az albumot, és szóba került, hogy modellket is elkérdeztem tőled, és azt mondtad, hogy nem, igazándiból a szépségversenyek világa az, ami téged vonz. Én azt gondoltam, hogy ez a kettő elválaszthatatlan egymástól, de ezek szerint nem. Miért inkább a szépségversenyek az, amit választottál magadnak? Hát igazából én ezt külön választom, mert ugye aki modellkedik, ők nagyon vékonyak, nagyon magasak, nekem a magasságom sincs meg hozzá, én 1,75 magas vagyok, de ugye akit külföldre küldenek, azért az 1,75 fölött van. És hát én szépségversenyekre járok inkább, és ebben vannak, vagy innen vannak így munkáim. Így járok divatbemutatókra, fotózásokra. Egy egészen döbbenetes dolgot mondtál nekem, hogy te átlagos vagy, ezt ugye azért nem gondoltad egészen komolyan valójában. Hát ezt azért mondom, hogy átlagos vagyok, mert előző hét kedden volt a fotózás, és ott találkoztam Makány Mártával, a divattervezővel, ő is az egyik zsűri tagja, és ugye most úgy van a versenyben, hogy 24 döntős lány van, és 4 lány még távozik. És ha megnézitek a szépségverseny lányait, akkor nagyon sok az az én karakterembeli lány, akik ilyen egyformák. Hát, hogy ilyen magas, barna hajú, barna bőrű, szóval kevés a szőke, kevés a vörös, például a fekete hajú lány nincs is a mezőnyben. És ezért nagyon félek, hogy a 4 lányba barna hajú lány fog kerülni. Soha nem féltél attól, hiszen óhatatlanul azok a lányok, akik így a szépségipar környékén vannak, sztereotipizálják őket, hogy ők csak szépek, de nem okot, tehát nem találkoztál ilyen negatív hozzáállásokkal az emberek részéről, hogy veled kapcsolatban előre eldöntötték, hogy te milyen is lehetsz, mert hogyha szép, akkor biztos nem okos vagy valami. Igen, ez ilyen sztereotípia, igen, az emberek számára. Én azt mondom, hogyha megismernek, akkor nem ez a véleményük. Én igazából van egy diplomám, úgyhogy én nagyon sokat tanultam, mellette szakmám is van, dolgozom is, úgyhogy én azt mondom, hogy ismerjenek meg. Az imént már szóba került, és akkor térjünk is át erre a szépségversenyre. Az utolsó alkalom volt a mostani, hogy az interjút el tudtuk készíteni, hiszen te holnap beköltözöl. Hova költözöl be, mi fog történni, mit lehet tudni erről a szépségversenyről? Tehát a szépségverseny 3 nagy világversenyből áll össze, a Miss Universe, a Miss Earth és a Miss World Hungary-ből. Ez mind a 3 verseny valamilyen nemes célt képvisel a világban, és ugye ez lett a Szépség Királynő című verseny, amit egy televíziós show formájában belevittek egy kereskedelmi csatornába. Igazából én holnap kedden, 5-én költözöm a táborba, ami Herceghalomba lesz, ez 14-éig tart. És 14-én pedig már ugye lesz a műsor. És mi történik itt a táborban? Itt felkészítenek titeket? Uh-huh. Hogyan zajlik egy ilyen? Te már több ilyenen részt vettél. Uh-huh. Igen, én már egyszer 2008-ban voltam ugyanezen a versenyen. Hát igazából a versenyen belül vannak kisebb házi versenyek is, ahol a lányok így megmérettetik magukat. Ez azért fontos, mert külföldön is vannak ilyen versenyek. Még egyetlen kérdés jár a fejemben, hogy mit gondolsz, meddig lehet ezt csinálni, meddig szeretnéd még ezt csinálni, hogy szépségversenyeken indulj, és van ezzel valami távlati célod valójában? Hát inkább hobbinak mondhatnám ezt a szépségversenyesdit, mert én eddig mindig háttérbe szorítottam, hogyha tanulás volt vagy munka, akkor én ezzel nem foglalkoztam. Most igazából így szabad a nyaram, így ráérek, ezért elindultam ezen a szépségversenyen, mert az iskoláimmal végeztem, a családom pedig támogat abba, hogy nem kell így dolgoznom, hogy a családi vállalkozásban dolgozom, és ugye tudnak ebben nekem segíteni. Egy ilyen szépségversenyre 27 éves korig jelentkezhet egy lány. Igazából nekem én úgy gondolom, hogy ez lenne az utolsó, mert én egyszer már indultam ezen a versenyen, úgyhogy én többet szépségversenyen nem szeretnék indulni, de hogyha ebből adódik valamilyen munkám, akkor azt természetesen vállalom.